Sziasztok! Rengeteg előírás, parancsolat van a Tórában és a Shulchan Aruchban. Mit szabad, mit nem szabad, mi kötelező. Az ember mondhatja, hogy jaj, kötelező, szabad, tilos, egy kicsit nagy, túl sok ez. De az ember kicsit mélyebben nézi. Mondjuk csak, ha csak annyi, hogy ki mondta, hogy tilos, az Isten. Ha teljesítem az Isten akaratát, akkor jutalom jár nekem, illetve ennél több, közelebb kerülök Istenhez. Minden egyes micva, minden egyes isteni parancsnak a teljesítésével egy újabb isteni fény jön a világra. Akkor már teljesen másképpen néz ki. Lehet, hogy valamikor nehéz nem enni olyasmi, amit nem kóser, de az ember látja mélyebben, mi történik azzal, amikor én nem mondok valamiről, ami nem kóser, akkor utána már kedve lesz. Tegnap volt Lag BaOmer, az Omer 33. napján, és Ezra Michel Bar Yochai Rashbi-nak a halálozási évfordulója. Ő volt az, aki ő a Zohar-nak a szerzője, a Kabbala, a zsidó misztikának az atya. Őről van egy nagyon érdekes történet a Talmudban. Egyébként a Talmud melyik lapon van ez? Sábat traktatus Lamed Gimel 33. lapon, ugyanazon a napon, amikor később Rashbi el is hunyt. Azt mondja a Talmud, ültek a talmudi bölcsek a tanházban, és Rabbi Júde kezdi mondani a rómaiakról, akik épp akkor uralkodtak Izraelben. Azt mondja, milyen különleges ez a nép, a rómaiakra mondja, nézd csak meg, piacot építették nekünk, hidakat, fürdőket. Nagyon szép, azt mondja erre Rashbi, Rabbi Simon azt mondja, amit ők csináltak, az maguknak csináltak, hogy ők tudjanak ezt használni, és nem nekünk csináltak ezt. Ez valahogy ez a beszélgetés eljutott a rómaiakhoz, ezért kellett neki menekülnie, mert elítéltek őt halálra, és 12 éven keresztül ott volt a barlangba elrejtve, és akkor tanította, akkor jött rá erre a mély misztikai tanra, misztikus tanra. Hogy kapcsolódik ez a kettő? A válasz erre nagyon egyszerű. Rashbi volt az, aki azt mondta, nem csak arra kell figyelni, hogy mit csináltak, hanem miért csináltak, kinek az érdeke ez, és nem a miénk, hanem a maguknak csinálnak. Ennek a jutalma az volt, az Isten megadta Rashbinak, hogy az egész Tórát, az egész összes parancsolatnak tudjan látni a belső, a dolognak a belső, a motivum, mi az, ami miért kell csinálni, stb. Stb. Szóval ez a két történet kapcsolódik egymáshoz. Szóval ezen a napon, amikor emlékezzünk Rabbi Shimon Bar Yochaira, erre kell gondolni, minden egyes vallási előírásnak gondoljunk egy kicsit mélyebben, hogy mit jelent ez, akkor már kedvel fogunk ezt teljesíteni. Köszönöm szépen!